Na hát akkor ugye Gary Anderson, Glenn Durant mérkőzés, a mérkőzés majd Gary Anderson fogja kezdeni. Nagyon érdekes napon vagyunk túl, ugye? Igen. Mert eddig az esélyesek, hát azt veszük alapul, akkor akiket a fogadóirodák sokkal jobban, rosszabb boccal soroltak, akkor inkább egy kevesebb pénzt fizettek volna a győzelmük után. Ugye ők mind majdnem vereséget szenvedtek ugye ezzel. Clayton, Johnny Clayton ugye kikapott, és hát ugye itt a James Wade, Michael van Gerven, itt volt még nagyon nagy olló a két boc között, az is egy nagyon érdekes eredmény, teljesen megérdemelt természetesen James Wade-től, viszont az nagyon érdekes volt, hogy mennyire magához képest, még egyszer mondom, magához képest gyengén játszott Michael van Gerven. Szép lassan. És hát itt, igen, mondjad. Itt az érdekes lehet, hogy sikerül-e összerakni a Glenn Durant-nek magát, hogy Gary Anderson hoz egy szenzációs játékot, és ugye ne felejtsük el az előző fordulóban, ugye 7-0-ra kapott ki Dimitri van den Berghtől 84,42-es átlaggal. Hát abban bízhat ő is, meg a kedves nézők is, meg mi is, hogy kétszer egymásnál azért nem lehet olyan rosszul játszani. Glenn Durantnek sem megy ez. Jó kezd Gary Anderson. 58 a válasz. Na. 180! Vagy most Gary Anderson úgy döntött. 12-t. Dehogy már. Jön a tripla a Durant-től is elsőre. Hú, azt nagyon leejtette. 85-ös. Nagyon jó válasz most. 90-re Gary Anderson. 72. Hoppá, 65 pontja van, az egy 7-es. Igen, akkor az így nem. Az egy 48 maradt. Szemben 4, 124-re, 48-ra jön Gary Anderson, 8-as, megvan, dupla 20, megoldja, így is még ezzel a 42-es körrel is így lett 14 nyilas. Második már benne, Durant-nak. 140! Átcsúszott, de igen. Igen, az a kettes tripla volt. Kettő. És a sokkal jobb, 58. Hoppá, két tripla, 5. Ah, 50. Geritől nem volt jó kezdés ebben a hátsó pályán, most itt a belegbe. 46-50. Az már jó, az a tripla. Kell még egy. 95, de így is nagy előnyben van. 180-nal itt csak fölzárkozni tud Gary Anderson. 100. Nine.
96-os. A 100-as. Most itt van. Közel van az egyenlítéshez Darent. Kell a tripla 20. Ajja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 jj
az bejön. Az megvan, marad a 36. 205-re nincsen kiszállunk Gerien Delzon. 105 marad, dupla 18. Bedobja. Megoldja. Egy-egy. Kezdett jól Gary Anderson. Olyan kicsit, mint hogyha visszaesett most nagyon a játéka. 55. De nem tudott jól válaszolni Glenn Dallen sem. Ez viszont most nagyon jó. Szép. 134.170-re letette magát, 405-ön van Darent. Bármi történik, még messze marad, messze lesz a kiszállótól. Oh, megint 41-et dob. Gyenge. Megint kezdi magát hergelni ez a... 128. Tényleg csak egy 170-es kiszálló jelzik mai estéről. Igen. Egy kósza 9 nyilas. Csak hogy legyen 2. 125. Tehát még egyszer a meccsen legyen 2. Tehát ne legyünk tehetetlenek, ugye arra gondoltak? Hát egyet. 2-1. Nagyon szép volt. Leg. Nagyon szép volt ez a Gary Andersontól ez a 180 most. Olyan jó lenne, hogyha a nem csak ilyen fellángolása jelennének Darentnek. 140. Nyolcra 18, dupla 20, és a dupla 20 még mindig jó helyen van, nem dobja be. 116-ra most lehet egy lehetősége Darentnek, hogy ne fusson bele egy breakbe. Kell a tripla, 96 pontja van ezzel a 20-assal, 76 nincs benne. Ú, de rossz látni, hogy szenved. Az nagyon szép marad a 40-76-tal, ez nagyon szép kerekítés volt, eltalálta a tripla 12-t.
Megoldja Gary Anderson. Zár. Nyilas leg. Százharmincegy. Gyönyörű volt. Kellenek a triplák Denentnek. Levált. Az jó. Tripla 19. 134. Kicsit az olló. Ugye megint nagyot nyitott Anderson felé. Volt egy időszak, amikor közelebb voltak az átlagokba. Az egyetlen egy dolog van, hogy most nagyon kiegyensúlyozott a mezőny. Viszont Darentnek a játék még nem indult el. És az is igazság, mondjuk, hogyha most lemegy ez az öt forduló, ugye pénteken még van egy holnapi napunk, és utána azért van 10 nap pihenő. Addig még tudja rendezni a sorait Darent, akkor még itt belepiszkálhat a végső sorrendbe. Hárommal. 144-re ment a gyönyörű 133. Ott marad a 62. Lesz kiszálló a 144 így. 64 pontja van, tripla 16, vagy sima 16, tripla 16 kellene. 48 a maradék, 96-tal. 62-re Gary Anderson. 54, tripla 18, és a dupla 20, megoldja, 4-1. Egyelőre nem úgy tűnik, hogy Glenn Darent össze tudja szedni magát. Igen, de most Gary Anderson is azért nagyon-nagyon jó átlagot dob, mert 101,41 százados átlagon van jelen pillanatban. 99-es kezdés. Lenderentől, ő is az már majdnem 92-es átlagon, tehát eddigi legjobb átlagát dobja, amit a játszott itt a Premier League-ben a 2021-es évadban. Oi. Nagyon nem sajnos. 39. Yes, 140. Tényleg egyébként rossz nézni. Annak ellenére, hogy nem, azért az egy 89-es átlag, az egy jó átlag. Természetesen nem a Premier League-ben, de egy jó átlagnak számít, dárcos átlagnak. De látszik rajta, hogy tényleg nézd meg, szenved. Most nem az ő közege ez. Most legalább benn van ez a tripla. 96-os, igen. 143-ra Gary Anderson. 108-a van, 55-tel 88-ra. Neki is bebeugranak ezek a szektorhibák. Száz. 108. Na, 5-1-ért. Az dupla 7-es. Marad a 14, ott volt a dupla kísérlet. Az 5-1-ért. Meg kell oldani a Glenn Darentnek ezt a 108-at. De hát még mindig jó, 7, még mindig igen. Jó, 87 pontja van, tripla 17. 51 kell. Az megvan, és a 36. Bedobja a 108-at! Na. Lehet ez esetleg egy valamiféle fordulópont. Pont.
Így lehet, 56-os kezdés. Ajajajajajaj. 82, két triplával. Itt viszont nincs egy tripla sem, 58. Na, az most jó a másodikra. 99. Az előző rosszabb körök, meg rosszabb leg hozta le 100 alá az átlagát Gary Andersonnak, mert végig fölötte volt. Megint szektorhiba, kettő is. 40 pont. Ott egy tripla Andersontól, meg még egy. 180! A hét már is. Szépen most letette magát három nyílból. Darentnek van egy triplája. 140-et dob, ez is igen, jó. Ez most nagyon kellett neki. 140-e marad. Tripla 17 és a dupla 8. Bedobja. A kettő nyíllal. Gyönyörű. 14 nyilas leg, 5-2. És már 101,66 százados átlagon Gary Anderson. Itt egyébként azért Glendalennek a kiszállózása az nem rossz. Százas. De hát Gary Andersonnak se rossz. Most viszont nem dob triplát. Nem. Hát fú, de ideges, 42 miatt. Borzasztóan frusztrált egyébként. Látszik, nézd, hihetetlen. Fú, milyen ideges. Nyilván nem jó érzés. Valószínűleg, de hát addig, amíg ezt ebbe az állapotba hagyja magát, addig ez így lesz. 85-ös. Szerintem már az edzésen azért már megy neki a játék, valószínűleg nem nagyon jól. És várja, hogy elinduljon neki itt is. Ez most nagyon kellett, 134 a maradék. Geri is azonnal válaszol rá, levált. Be is dobja. 137-es, igen. Marad a 152. Mindig kell a tripla 20-as. Tripla 18. Be is dobja. Megdobja. Marad a 40. 152, tripla 20, tripla 20. Már ugye 156-ot már mutatott be Gary Anderson. Ugye az a James Wade-del úgy csinált döntetlen. 128-al lekerekített 24-re. Dobni kell a dupla 20-at. Ez egy kicsit feljebb van. Kiesi. Ó, és nagyon eltolt oda fölfelé. És nem dobja. Nem tudja bedobni. Fú, nagyon nagy bajba van. Darent, és nem a meccsel kapcsolatosan főleg, hanem az állapotával, tehát minden, ami megoldja Gary Anderson, minden, aminek befelé kéne menni, az kifelé pattan, vagy még távolabb megy. Kezd a győzelemért Gary Anderson. Megint elszenvedhet egy nagy különbségű vereséget. 95 a kezdés.
az már az jó. 140. Jó kezdés. Na de Anderson is dobja a triplát. Tényleg olyan nézése van az embernek, hogy mindig Gary Anderson mindig akkor rápakol egy picit a játékra, amikor Darren elkezd jobban dobni. Százas. Tizenkilencesre kell váltani, jön is tripla 19. Nem jön 58-al. 208-a marad. Na, Darren most nyomhat egy jó kört, akkor kis lépés előnyt is összeszedhet, de hát így nem. Tripla 18. Az jön 91, 170-e marad. Ez most jó volt, hátsó pályán előbb ért le kiszállóra, igaz, nagyon magas kiszállóra, 92. Na, hát meg kell oldani az extrát, nincs más lehetőség. Nem lesz belőle kiszálló, levált 19-esre, kellett volna két darab tripla 19-es a duplához. 58, teljesen egyformán állnak. Ki kell állnia, kell a tripla 19, 97 pontja van. Bevezeti hoppá, a tripla 7-be. 76, tripla 20. És 56 marad a 20-assal. 112 egy szektor, és aztán a dupla 16, ha jön minden. Hát itt nincs kiszálló, 111, két nyíl nem kiszálló. Ó, 90 pontja van, tripla 18. Nem indisponált. Borzasztóan. És egyre jobban hergeli bele magát. Az meg egy egyes lett, 89 pontja marad. 56-ra. És a dupla 20. Bedobja. Megoldja. Hát ez nagyon érdekes volt megint. Hát kedves nézőink, igen, Darrentnek változatlanul nem megy, a címvédő elején nagy bajban, ez a negyedik veresége, pont nélkül egyenlőre Glenn Darrent, Gary Anderson pedig megszerzi a második győzelmét is, és ezzel lépked előre, hiszen 5 pontja lesz, úgyhogy meg fogja előzni Rob Cross, nem, bocsánat, Rob Cross, őt nem fogja megelőzni, de... De mindjárt mutatják, de mindjárt mutatják nekünk, de Peter Wright-ot valószínűséggel megelőzi, így van. Itt vannak az eredmények, és hát a nap szenzációja, hogy José de Sousa a második legben egy tökéletes teljesítményt produkált. És úgy, hogy előtte is megvolt, hogy előtte a 280, két tökéletes. Na nézzük akkor, itt állunk. Így van. Dimitri tehát... Vandenberg vezet. Espinal, Fangerben és Johnny Clayton a vonal fölött, Rob Cross, Gary Anderson, Peter Wright és James de Wade. De az a szép, hogy nézd meg, 5-5-5-5-5-5-5-4, meg 6, tehát ez elég nagyon szoros. Egyedül ugye Glenn Darrent van egy pici bajban, de még talán ő se akkorában, hát, hogy esetleges feltámadás során ne sikerüljön a kicsit feljebb kerüljön a táblázaton. Ez a honlapi nap programja, Lajos és Zoli várja majd önöket, kívánjuk innen is, hogy legyen három kire. A magyar igazság. Plusz egy a ráadás. Plusz egy ráadás. Meddig köszönöm. Egy meg a családért. Majd. Jó éjszakát, viszontlátásra. Viszlát.